Sziasztok mindenkit! Bocsánat, de nem. Mi is lesz? Nem PUBG, vagy Call of Duty. Nem Call of Duty lesz, mert nem bírtuk felvenni a felvételt, nagyon szar béna volt, szóval... Ja, nem. Na, ki van fönt? Ó, hoppa. Ez. Bejöhetek? Nem. Na mindegy. Gyakoroljuk a klácsot. Na, bejöttem egy érdekeshez, nézzük, hogy ez igaz. Mi? Ez meg ki? Ez nem is ismerem. Ez meg ki? Hát de ezt nem is ismerem, ez egy videó, nem tudom, de rá fogok keresni. Na mindegy. Mi bejöttél valakihez? Igen. Mi a neve? Nem tudom kiejteni a nevét, csak a HTG-t tudom benne. A tégés az béna. Hát igen. De ez nem is a friendem. De akkor vévezzel vele? Hát nem, ez sima blogdash. Hát de akkor elviszed vele? Hát- Sokáig? Hát de ezt tud játszani, az a baj. Hát de nincsenek speciál emótai szerintem. Hát de nincsenek kik, oké. De akkor... De ezt nem értem. Ez mi? Ezt hogy találtam ki ezt a kódot? Ezért ki is esek. Képzeljétek el, ma megint bejöttem ez a szarhoz, nem is értem, hogy lehetek ilyen hülye, de azt én nem tudom. Azt nem. Ugyanahoz vagy Így- másik? Az. Ugyanahhoz. Te csak hogy vagy akkor a makkár, hogy mindig eltalálod? Hát nem tudom. Na mindegy, menjen. Na, menjen. Most vévezel vele? Hát igen. Majd lefekszek az ágyra. Jó. Majd szólj, hogyha megnyerted. Jó. Jó. Srácok, ezt nem tudom, hogy ez hogy lenne. Ez nem. Ez nem. Ez hogy? De ez mi? Labdát nyomok be. Hát, de ezt nem tudom, ugye Gergő, hogy... De ezt én sem tudom, hogy Hát de én sem tudom, hát ez hogy? ugyanahoz az emberhez egy vállalattal egyszer. Hát de az hogy? És hát nem egy V1. Canon emótokat nyomogat? Igen. És a labirintus ki fogod neki törni? Muszáj lesz kitörnöm, hát, mert ugye vívezek vele. Szóval, ja, de ezt nem is értem, srácok, skacok, szóval, De látjátok, hogy semmi nincs meghúzva, nem is a Ja. pénzje. ja, Semmi nincs be. ja. És ez, a Gergő ide jön egy közelebb jön, és ezt nem is tudom, hogy. Vagyok, srácok. De nincs bekamúzva. Látjátok, Igen. hogy nem is a friend a Igen. válnak, és így játszik vele. Igen, de ezt nem is tudom, hogy de mindegy. De azt... ja, de majd szólok Wave 20-nál. Na itt is vagyunk Wave 20-nál. Ezzel a nem tudom kicsodával, de nem tudom kiáltani a nevét. Ugye Gergő? Hát ezt már én sem tudom. De ezt már én sem tudom, hogy Ja. ez kicsoda. Ja, de ezt nem. De úgy látom, tud játszani. Tehát Ja, most nézem, ja. Hoppá, klács neki. vajon beadja? Vajon? Beadj! Ja. Hogy? A Gergő nézi, és klács! Ezt már nem adta be, úgy látom. Képzeljétek el, hogy itt egy és bejelölt, ugye Gergő? Aha. De- Szerintem fogadd el, aztán... Ja, de mindegy, szóval várjatok egy percre. Na, meg is hívott, de nem tudom, hogy 1v1-be legyőzöm-e ezt a... Meggyőzni fog vele? Igen, De az a labirintus kitöröd. egészet kitöröm. Nem töröd ki neki? Akkor kitöröm, na. Na, akkor mehet. Ja. Ne tört ki neki. Miért? Hát mert akkor nem fog tovább jutni. Akkor az jó taktika. Úgyhogy szerintem még tanunkja sincs, úgyhogy ne tört ki neki. Jó. És akkor lehet, hogy 1-0 lesz. Lehet. Jó.
Szépen. Szép. Gergő nézi a tabletet, meg telefont. Telefonja. Vagy hogy játszik. De nem is... Elég ügyes. Ki? Te. Ja. Na, hoppá! Le is topoltam. Lehet topolja a Pali, érted? Majdnem kirúgja a pályáról. Ja, pali. És szerintem nem is bírt nagyon klácsolni, ugye? Hát azért tud klácsolni, de nem annyira. Pali? Hát hittem, már beadja. De. Azt hittem, azt hittem. Ja. De ez, igen, na. De nincs tanultja, mert nem tanultozik. Úgyis. Ja, Még azt se lehet mondani, hogy majd kör, mert... ja. Jaj, ne, Gergő! Gyerünk. Jó, vagy? meg vagyok. Meg vagy? Meg. Hallod, most úgy leboxolom a Palit. Há? Tovább nem. Ezt nem. Jó lenne. Ne, de ez nem. Hoppá. És átüt a Pali. Ezt ne. Én is láttam, Wave 16-nál átüt a Pali. és nem fogtok kigyőzni. De ezt tanultozok. Gyere, szurkolja nekem, Gergő. Szurkolok. Hogyha megnyernéd. Ja. Ez jó lenne 1-0. Ja. Hoppá. Kitörtem a Palinak az egészet. És a Pali leesik. Ott is van a győzelem. És ilyet a következő meccs. Na be is jöttem hozzám, csak úgy befrendelt gondolom. Ugye Gergő? Nem tudom, lehet, hogy befrendelt. Akar Ja. veled egy kicsit vévezni, hogyha már De ez most egy V1. egy. De amúgy annyi belőnyöd van, Ja. hogy Igen. neked van speciál emótod, neked Igen. nincs. Így, gyere ide! Na gyerünk, szuper punchoszki. Kicsit állítsd le a felvételt, akarok mondani valamit. Na, elvileg kifog a... És majdnem! Képzeljétek el, majdnem kiszuperpancsozom. És majdnem kiszuperpancsoztam. Az igen, Noel, hát majdnem kiszuperpunchozod azt a gyereket. Ja. Hát nem tudom, így egy helybe ugrál. Ja. Milyen apoka prézise van, vagy, Ja. vagy minek mondják. Jaj, ne! És a Hát- Pali kiesik. Jó, nem esik ki a Pali. Nem esett ki? Nem. Az hogy? Ezt nem is tudom. Színezi a Pali amúgy. És majdnem kiszuperpunchozott. Jani, akartam, hogy Te szuperpunchoztad majd. Ja. Én szuperpunchoztam ki majdnem ezt a Palit, de nem is tudom. Gyerünk, Noel, szurkolok, hogy kiszuperpunchoz. Jó, és majdnem. De miért ugrál egy helybe? Nem is amúgy? tudom, én is tudom. Azt akarja kiszuperpunchozni, Száz nem tudom. szerintem. És kiesik a Pali. És lesz még egy kör. Na, ez lesz az utolsó kör vele, de nem is tudom. Ezzel a HTG Mólika. Mólika, Nem igen. tudom, hogy ki kimondani a nevét. Hát én sem tudom, de... Reméljük most is egy helybe fog állni, és akkor Hát- ki tudod majd szuperpunchozni. Ja. Szóval gyere. Szóval, Még nem töltöd be, úgy látom a boxod, úgyhogy most hiába ugrál. Ja. De úgy látom nem ugrál. De Most Ez. ugrál a Pali, és majdnem. Látom. Klácsolni akar a Pali. És nem adja be a klács. Ki akar? én befogom a... Ez jó lesz szerintem. De biztos, hogy nem. Mert nem. Megállítottad a felvételt? nem. Akkor sziasztok!